Mikor? Hat óra előtt iszom egy kávét. 10 óra körül eszek egy szendvicset. Délután 4 óra után ebédelek. Mikor kelsz fel? Reggel 5:30-kor kelek fel. Hány órakor kelsz fel? Reggel 5:30-kor kelek fel. Mettől meddig dolgozol? Reggel 7-től délután 3-ig dolgozom. Reggel 7 órától délután 3-ig dolgozom. Hány óra van? Tizennyolc óra 15 perc van. Délután 6 óra 15 perc van. Délután 4:45 van. Mióta? 2021 óta tanulok magyarul. Mikor van a magyar órád?